Sziasztok, én Gergő vagyok, és itt van velem Mati. Hello, sziasztok! És ma megmutatjuk, hogy milyen gépen van, és milyen játékaink vannak. Jaja. i7-es a processzor, azt hiszem, 64 bites operációs rendszer, 4 GB RAM, és elég jól viszi a játékokat, Minecraftot is, Lego Batman, mindent. GTA, és majd Forest is lesz itt, nem sokára. Igen. És bocsánat a reklámokért. Igen, már valami vírus jött a gépre, szóval ezt így folyton x-elgetni fogjuk. Tehát, ja. És akkor itt már 30% a Forest, és erről lesz videó. Nem sokára. Ja, amikor letölt, és majd utána fel is töltjük. És igen. Majd várhatjátok. Reméljük, remélem legalábbis én, hogy nézi valaki majd ezt a videót. Én is nagyon remélem. Már az első videót is remélem, hogy nézte egyáltalán valaki. Na, tehát ennyi lett volna ez a kis bejelentő videó. És nézzétek ezt a csodás hátteret! Igen. És én Gergő voltam, és itt volt velem Attila! Sziasztok! Sziasztok!